Imádnivalóak, hűségesek, cukik, és persze családtagok. Egyre nagyobb divat, hogyha utazás van, akkor megy a kutya is. Rengeteg sztár is a kedvencével járja a világot, mindegy, hogy repülővel vagy autóval kell menni. Az elszánt gazdignak nem lehet megállt parancsolni. De hogyan bírják a kisállatok ezt is? Mennyi az annyi? Borsos ára van ugyanis, ha kutyával akarunk utazni. Sőt, tudták, hogy vannak nem kutyabarát országok is? Velem! Figyelj csak! Kérsz vacsit? Biztosan láttak már border collie-t a tengeren túlon, legyen az Spanyolország vagy Velence. Na de olyan border collie-ról, aki egészen Debrecenből jutott el ezekre a helyekre, biztosan nem hallottam. Sziasztok! Mennyivel más itt egy kutya élete, mint otthon Magyarországon? Ezt a német juhászt pedig már nem kell bemutatni a Tények Plusz nézőinek. A víztől fél egy kicsit. Nem mersz megfordulni, inkább kitolatsz? Furcsa vagy nagyon, fordulj meg! A polgárházas pár kedvence Zeus például már többször bejárta a napsütötte Floridát. Meg tudja csinálni, tehát ezt a lábnál jövés, ezt ő itt jössz lábnál, csak állandóan mondogatni kell neki, hogy itt jössz lábnál, mert máskülönben annyi érdekes dolog van, és mindenre szerette figyelni, itt jössz lábnál, itt jössz. Egy biztos, mindkettejüknek kutya jó dolga van. Amíg sok kutya az országhatárt sem lépi át egész életében, Celér Andrea border colliával már a félvilágot bejárta. Gondolázás Velencében, felvonózás Andorrában, séta Párizsban, de persze Magyarországra is többször hazautaznak. A négylábú soha véget nem érő élményei már kölyökkorában kezdődtek, hiszen 2 hónapos korában már a horvát tengerparton sétálhatott. 1 éves volt, amikor kiköltöztek Barcelonába, ahol most már 9 éve élnek. Akkor közel 2500 kilométert tettek meg autóval, mivel Bella nem utazhatott repülőgépen. Hát repülővel azért egyszerű. Azóta is tettem meg az utat Magyarországra autóval, de nagyon hosszú. Tehát rengeteg időkiesés, fárasztó, így meg, hogy ugye felülünk a repülőre, így csak Magyarországon például 3 óra alatt otthon vagyunk. Bella ma pedig már hivatásos szervizdognak, vagyis személysegítő kutyának mondhatja magát, tehát már repülőn is utazhat, ami teljességben megkönnyíti az utazásukat. Sok mindent próbáltunk már együtt Bellával, de azért a repülés az más, nem tudtam, hogy fog reagálni ugye arra, hogy hát mégiscsak azért nekem is bedugul néha a fülem, azt láttam, hogy neki is bedugult, ugye vakarta, de azon kívül semmi nem volt. Tehát ahogy beértünk a repülőbe, ő lefeküdt a lábamhoz, és igazából ott maradt végig. Jött érted a szállítóautó? Megjött érted, igen? Nézed a szállítót, aki szállít téged, ezt az autót nézed, hogy oda fogsz majd bemenni a boxoddal. Nem csak Zeus, hanem gazdái, Polgár Tünde és Árpi is izgatottan várták a német juhász első repülős útját. Szia, bogárkám, szia! Kellnek egy útlevél, kellenek vizsgálatok. Miután Amerikába megyünk, ott kell egy külön szívféreg elleni gyógyszert szedni a kutyusnak időben, hogy ne legyen problémája. És tegnap megvizsgálta a doktor bácsi, hogy utazásra alkalmas-e, és alkalmasnak találta. Nem hiába volt nagy az izgalom, hiszen korábbi kedvencükkel volt már emlékezetes utazásuk. Amikor utána mentünk ki, akkor hát egy olyan manőr történt, hogy mi azt hittük, hogy a gépen van a kutyus, de Budapesten cseréltek egy gépet, egy kisebb gépet a Budapest-Frankfurti járatra, és annak a járat az ablak ajtajára viszik be, nem fér be a boxon, és ezért ott van. Na és mennyi az annyi? Biztosan sokakat érdekel a kérdés, vajon mennyire kell mélyen a zsebünkbe nyúlni ahhoz, hogy négylábú kedvencünkkel együtt utazhassunk? 210 000 forint volt az ő jegye, turistán utazunk, mi bizniszen utazunk, és hát az a vicc, hogy a kutyusoknak nincs biznisz, meg első osztály, csak turista jegyük van. Érdemes az utazás előtt körbejárni, hogy az adott légitársaságnál milyen szabályok vonatkoznak arra, ha a kis kedvencünkkel utazunk, hiszen ezek a szabályok légitársaságonként eltérőek lehetnek. Általában a súlyhatár megegyező, 5 kilónál meghúzták azt a bizonyos vonalat. Amennyiben ugyanarra a fedélzetre kerül csak áruként, tehát raktérbe a kisállat, amivel mi utazunk, hogy gyakorlatilag mint egy nagy túlméretes podgyászt elveszik tőlünk a check-in poolban az ott dolgozó kollégák. Nyilván a földéki szolgálók értesítik a kapitányát, hogy egy kisállat utazik a
háttérben, nyilván klimatizálják azt az adott teret, illetve felkapcsolják a villanyt. Na de térjünk vissza Bellához, a hivatásos szervizdoghoz. Ahhoz, hogy egy kutya megkapja ezt a rangos jelzőt, több évnyi felkészülésre van szüksége. Komoly elvárásoknak kell megfelelni a vizsgán, és nem lehet mindezt egy kutyaiskolában elvégezni. A megfelelő szervezetnél lehet csak beszerezni a szükséges papírokat. Tehát, hogy tudjon ugye viselkedni, hogy ő tudjon jelezni. Tehát, hogyha ugye bármi baj van, akkor ő egy jelzőkutya. Rosszul létett, vagy bármit ő vesz jelez, és ez évekig tart a kiképzés. Mert hát ugye a repülőtéren is most bármilyen helyzet adódhat, tehát visszafelé jövett például 7 órát késett a gépünk, tehát Bella 18 órán keresztül így ugye a repülőúttal együtt neki bírnia kellett azt, hogy ő nem volt kint sehol. Tehát nagyon jól kell alkalmazkodni ezekhez a helyzetekhez. És ha megvannak a papírok, akkor Bellához hasonlóan bármelyik négylábú pillanatok alatt eljuthat Miamiba, New Orleansbe vagy Mexikóba. Ugye nem tudtam az első utaknál, hogy milyen papírok szükségesek, tehát ezeknek ugye mind utána nézni, légitársaságonként és országonként változik az, hogy milyen nyomtatványokat kellett kitölteni. Mert Bellának ugye most már van egy hámja, ami ugye jelzi, hogy ő service dog, és van egy igazolványa is. Tehát ezt ugye nyilván minden alkalommal fel kell mutatnunk, de ezen kívül ki kell töltenünk, hogy hova megyünk, mennyi időre megyünk, ugye a légitársaságok, hát melyik mit kér igazából, de ezt már a foglaláskor jeleznem kell, hogy én vele fogok érkezni. Andrea azt mondta, Európán belül a legegyszerűbb kedvencünk elutazni. Franciaországban és Olaszországban például egymás hegyén hátán várják a gazdákat a kutyabarát szállások.